Osztálykirándulás. Ez az a hely, ahol a legtöbb fénykép készül. Lefotózott, és még meg se kérdezte, hogy lefotózhat-e. Oda mentem, és pont az történt, amitől rettegtem. A kép borzalmas volt. Magamra néztem, és utáltam, amit látok. Csak annyit kértem tőle. Kérlek, ne tedd ki sehová, nem akarom, hogy bárki lássa. Ő azt mondta erre. Persze, ha nem szeretnéd, akkor nem teszem ki. Másnap reggel, amikor beléptem az iskolába, éreztem, hogy minden szem rám szegeződik. Olyan, mintha a légkör is megváltozott volna. A folyosón mindenki sugdalózott és nevetett. Aztán jöttek a pillantások. Éreztem, hogy a tekintetük mélyebbre hatolt, mint bármi, amit valaha is átéltem. Tudtam, hogy mindenki az én képemet nézi, és aztán engem. Mindenki azon nevetett. Az én fájdalmamon. Megígérted, hogy nem teszed ki. Jaj, mindent magadra veszed, engedd már el! Nézd körül! Most mindenki engem gúnyol, és ez csak a te hibád. Jaj, te meg mindent magadra veszel, olyan gyerekes vagy, én nem hiszek el téged. Zaklatnak online. Kértek már tőled mesztelen képeket. Engedély nélkül használják az arcodat vagy az adataidat. Átvernek az interneten, és titkaidat akarják kicsalni, vagy fenyegetnek, zsarolnak valamivel. Ne hallgass róla. Nem vagy egyedül, és van segítség. Beszélj róla. Mondd el egy megbízható felnőttnek, tanárodnak vagy szüleidnek. Ne válasz a zaklatóknak. Ne add, hogy manipuláljon vagy megfélemlítsen. Kér segítséget szakemberektől. Hívd a kék vonalat. 116-111. Használj biztonságos online platformokat, például a Help appot, vagy biztonságos internetet. Jelent a zaklatót. A közösségi média oldalakon és az interneten lehetőséged van bejelenteni a visszaéléseket.